Hello. Gyerekek, segítenünk kell. Na mi van? Mondom nektek, Kismányokon. Mi történt Kismányokon? Mert nincs pénzük, és most összejönnének. A kismányokiak? Igen. Elmondom, miről van szó. Ezt ne akadályozzuk meg. Sziasztok, Istenek, a segítségeteket szeretném kérni. Én egy pici Tolna megyei faluban élek, Kismányokon. Ide mentem férjhez. A falunkban működik a Kismányokért Egyesület, ami 2009. 8. hó 1-én ünnepli 10. születésnapját. Ez alkalommal arra gondoltunk, hogy a szokásos falunapra meghívjuk a Kismányokról elszármazottakat, és ezzel rendhagyóvá tesszük ezt az eseményt a falu életében. Na, ebben szeretném a ti segítségeteket kérni, mivel szűkös anyagi kerettel rendelkezünk, országos rádióban élet is nem tudunk feladni. De a volt kismányokiakat szeretnénk valahogy utolérni és meghívni, ha nem minősül reklámnak, és megtennétek nekem, hogy a héten egyszer felhívnátok a figyelmet erre a pici rendezvényre, egy életre leköteleznétek engem és az Egyesület tagjait is. Hol jelentkezzenek a kismányokiak? Kismányokon lehetőleg. Igen. Meghívó 2009 Kismányok elszármazottak napja. Augusztus 1-én szeretettel várunk minden volt és jelenlegi kismányokit az elszármazottak napjára. Augusztus 1, igen. És lesz itt már gyerekek napja 31-én, és augusztus 1-én szombaton lesz 9 óra 30-tól a nagy kismányoki nap. A teljes népesség 365 ember. Hát az irányítószám több ennél, az 7356. Igen, jelenleg 365. Tehát ez nem ez egy 2005-ös adat egyébként, de nyilván hasonló lehet most is. Igen. Na, mindenki, aki Kismányokból elszármazott, ott hagytátok azt a gyönyörű falut. Jelentkezzen augusztus 1-én. Így van. Menjetek vissza is. A jobb élet reményében. Letolni a falut. Igen. Mi? Igen, adjátok vissza, amit elvittetek. Pontosan. A kismányokiságot. Hozzátok vissza, öltözetek fel szépen. Szépen, és ajándékot vigyetek a többi kismányokinak. És még esetleg adományt. Adományt, igen. A kis falunak egy kis adományt. Jó? Igen. Ti, akik meggazdagodtatok valahol Kismányokon kívül. Igen. Miközben mindent Kismányokon tanultatok. Mindent Kismányoknak köszönhettek. Igen, köszönhettek. Ugye? Eszetekbe kell juttatnunk a hálát? Na. Nekünk kell szólni? Az. Ahelyett, hogy magatoktól érdeklődnétek? Kapjatok már agyatokhoz. Jó? Augusztus 1-én minden elszármazottnak Kismányokon a helye. Így van. Vinni, először szép ruhát fölvenni, vinni sok pénzt a falunak. És aki nem megy, az szégyelje magát. Így van. És nem arcoskodni nagy terepjárókkal, meg ilyesmi. Lehet. Jó, a falun kívül. Arcoskodjanak, de legyen tele ajándékkal. Legyen tele ajándékkal, így van. Na, ennyi az üzenetünk. Teljesen egyetértünk. És nem tudunk segíteni. Hát ennyiben tudtuk segíteni. Igen, szerintem baromi jó volt. Igen. Na,